No és hát hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Ice Predation vagyok, és máma megmutatom, hogyan lehet füstbombát csinálni, ez nem ide való, nem baj, illetve csúzlit, saját készítését házra, ahogyan füstbombából is, nem kell más hozzá, amit én most nem tudtam megcsinálni, kell hozzá néhány darab olajos zsekkendő, amit én most azért nem tudtam megcsinálni, mert itthon vagyok. Itthon ezt nem tudnám tesztelni, mivel ez csak egy panelház. És illetve egy ilyen fólia zacskó, amit így szépen ki kell húzni, mert az enyém most egy kicsit össze volt gyűrve. És a zsebkendőket össze kell gyűrni. Pillanat. Így, szét kell húzni, és így meg összegyűrni. És ez olyan szépen lángra kap, na most egy kis vágás lesz, de amúgy még nagyon szépen lángra kap, és jön ki belőle a füst. Na akkor most szüneteltetünk egy percet. Na itt van, kész is vagyok, egybe aztán összegyűrtem, igazából ízlés szerint van az, hogy mennyit raksz bele, maximum 5-öt, mint ahogy most én, mert hát ugye be kell olajozni, de ha nagyobbat akarsz, minél nagyobb, annál több füst jön belőle. Ide ezt most berakom, és most szépen összegyűröm, csak hát most nincsen, aki fogja, ezért most vágok. Ja, és illetve miközben összegyűrött, kell valaminek ott lennie, hogy felül a kis lyukat, hogy legyen felül egy kis lyuka. Nekem most ez a sniper hüvelyen fog segíteni, amiből van kb. 16 darab, de üres hüvely. Na, akkor neki is állok. Na, és hát meg is van. Én most annyira nem csináltam jóra, viszont nem baj, itt van láthatólag, és ha ezt én most itt kihúzom, van benne egy szép kis rés, onnan majd a füst fog kijönni belőle, és itt kell hátul meggyújtani, és amikor itt hátul meggyújtódik, szépen lángra kap, és itt előjön ki a füst a kis levegőn, mert csak ott tud szabadulni, és valamikor beszokott így körbe pörögni, valamikor csak egy helyben van, illetve nem csak így lehet megcsinálni, hogy olajjal, hanem ecettel is be lehet, és nem csak zsebkendővel, hanem papírral. De az ecettől még jobban lángra kap, illetve füstre is. De ez is egy jó megoldás, én most csak ezt tudtam megmutatni, itthon nincsen ecet. És ez egy tökéletes dolog igazából. Nem kell hozzá sok minden, nem kell hozzá más, csak olaj vagy ecet, papír vagy zsebkendő, és egy ilyen kis alufólia szerűség. Majd lesz olyan rész, azt majd külön berakom egy új lejátszási listába, hogy hogyan lehet felfújni. Oké, most rázumolt, és ezt itt tökéletesen meg lehet csinálni. Közben rá kell zoomolnom. Így néz ki most a belseje. Így. És ez nagyon szépen néz ki, mint látható. Jobban meg is lehet csinálni az alakját. De most ezt félretéve jöjjön a csúszli. Amihez nem kell más, csak valamilyen kis pöcök, amibe beleakasztod. Nekem most ez ilyen kis kampó jutott hozzá, és arra raktam rá, és nem kell más, mint hát ilyen kis kampó, tehát tök mindegy, hogy milyen, meg egy gumi, és ezzel is olyan szépen meg lehet csinálni, hogy ezt ide rárakod, tök mindegy, mit én most egy ilyet, na, ezt én most itt szépen kitámasztom a füstbombával. Bocsánat, egy kis vágás. Na meg is van, hogy mivel támasztom ki az Xbox
kontrollerrel, így szupi, és na, ezt én most ide rárakom, tök minden milyen pöcköt csinálsz. Igazából csak úgy gondoltam, hogy még valamit berakok a fishbone-ból mellé, hogy ne legyen olyan kevés. Így, és tyú. És ez még Macseknak is tetszett. Ott mi? Elnézést, elfelejtettem a zoomot. Nem baj, csinálok még egyet. Kedvetekért. Így. És voilà! Macska már ott is van. Na, nem zoomolt be, nem majd. Így is igazából ennyi lett volna a videó. Macska világító szemmel. Én Ice Edition voltam. Sziasztok!